És a pillangó pont majd elkezdte elmesélni, hogy hogy lehet egy varázskővel még egy tó közepén is aludni, ki merne ilyet csinálni? Hogy de bátrak vagytok, azt a mindenit. És pont ezt kezdte mesélni, amikor tudjátok, mit hallanak? Találós kérdés lesz. Ez volt a tópart leghangosabb népe. Kicsik, sokan vannak, kurutyolnak és zöldek. Mit lehetnek ezek? Béták! Na meg is mutatom őket. Ez egy ilyen vicces csapat. Nézzetek ide, az egyike még napszemüveg is van. És gondoljatok bele, egy ilyen nagy utazás során mindig akarnak olyanok, akik irigykednek. Békáknak van szárnyuk? Pillangónak van szárnya? Békák át tudnak repülni a nagy tavat? Hát ezért irigykedtek és egy ilyen csúfolódó dalt énekeltek. Most jelenítsük ezt meg. Mit mondanak esténként a békák, hogy bre? Bre feke! És ha kinevetik a pillangót, akkor mit mondhatnak, hogy he? He-he-he! Ez az! Na most, akkor itt képzeletben elvágjuk a hi. Legyetek ti a brekegő békák. Hadd halljam, hogy brekeke! Hangosabban! Sokkal hangosabban! És akkor ideintek, akkor ti meg lesztek a nevető békák, hogy he-he-he! He-he-he! Nagyon hangosan! Egyszerű. Na most ez így lesz ez a... Elmondom, hogy hogy volt ez a csúfolódó vers. Figyeljetek, úgy volt, hogy hóbortos egy furcsa szerzet. Brekeke! Pillének ez próbahelyzet. He-he-he! Oly nagy a tó! Brekeke! Nincs ki a négy kereke! Na de ezt dalban énekelték a békák, jó? Úgyhogy akkor most nagyon figyeljetek, amikor mutatom, akkor ti jöttek a brekekével, ti meg a hehehével. Megnézzük, hogy melyik csapat tudja jobban, oké? Okay? Nagyon figyelek, oké? Okay? Hóbortos egy furcsa szerzet. Pillének, újra kezdjük, ha ez a brekeke. Hát ez nem egy béka hadsereg, ez ilyen. Ezek ilyen cinc, hangosan, jó? Figyelj! Hóbortos egy furcsa szerzet. Pillének ez próba helyzet. Oly nagy a tó. Nincs ki a négy kereke. Nincs ott kerék, egy se látszik. Csak szárnyain himbálózik. Oly nagy a tó. Nincs ki a négy kereke. Látjuk őt a folyónál is. Aj, hát mi lesz itt velünk? Na akkor besegítek, jó? Láttuk őt, jó? Láttuk őt a folyónál is, brekeke. Kémlelgetett főgolyó biskereke. Oly nagy a tó, brekeke. Nincs ki a négy kereke. Biztos büszke vágya hívta brekeke. Ezt a távot úgyse bírja. Harsdót is ér, repülő. Nem Pille ez? Ha, repülő! Brekeke! Na most egy kicsit belegyorsítunk ebbe, mert hogy szokott lenni a csúfolódással? Tehát egy be egyre gyorsabb. Jó? Most én is segítek. Nagyon figyelj a brekekénél, hehéjének. És mit szoktak csinálni még a békák? Ugrálni, nem? Na, akkor most este közeledik az este. Jó? Úgyhogy ugrálni is lehet, brekekézni, hehéjézni. Menni fog? Most aztán tényleg nagyon figyelek, hogy melyik csapat lesz a hangosabb, oké? Okay? Hóbortos egy furcsa szerzet, brekeke, Pillének ez próba helyzet. Oly nagy a tó, brekeke, nincs ki a négy kereke. Nincs ott körök, egy se látszik, brekeke. Csak szárnyain himbálózik, he-he-he. Oly nagy a tó, brekeke, nincs ki a négy kereke. Láttuk őt a folyónál is, brekeke. Kémlelgetett földgolyó biskereke. Oly nagy a tó, brekeke, nincs ki a négy kereke. Biztos büszke vágya hívta, brekeke. Ezt a távot úgyse bírja, he-he-he. Partot is ér, repülő. Nem Pille, ez? Repülő! Ez az brekeke!